Hallotok? Jó. Elhoztam egy picit a saját technikámat. Lehet, hogy egy picit jobban fog dübörögni, kicsit hangosabb lesz, de szerintem az nem probléma. Úgyhogy kicsit zavarban vagyok, mert Peti helyett most mindent meg kell csinálni. Úgyhogy nem irigylem az ő feladatát. Meg az én kesztyűm. Jó, tehát egy új zenét hoztam nektek. Egykor, egy láb, illetve egy láb, egy kar, stb. Tehát felváltva fogunk dolgozni. Viszont sprint nem lesz. A végén egy hosszú futásunk lesz, jó? És karozásunk, jó? No, akkor mindenki készen áll? Hál' Istennek egy picit hűvösebb az idő. Jár a levegő mindenkinek. Na gyertek, üljetek föl. Így is jó? Hallottok? Állíts be egy alapellenállást. Még 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 és mély levegő. Beszívod, kifújod. Kifújod. Még egyet. És húzzuk hátra. Beszíts hátra. Oldalra nyitod. Gyere még. Na még egyet. És ha jobb állunkat főzzük. Bal váll. Még 4-et, 3-at, 2-t, mindkét váll. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, húzod a jobb vállat. Még 4-et. Bal váll, 8, 7, 6, 5, 4. Mindkét váll. 7, 6, 5, 4. Jó, és rázd le. Hátul kulcsolod, húzod fel. Elő kulcsod össze, tolod előre, lassan emeled föl. Jobb vállal nyújtózunk. Bal váll. Mind a két váll. És lejted. Jobb könnyünket húzzuk. Lapockához is. Másikat. Lapockához. Jó, és lerázzuk. Elő kulcsolod, görgeted. Egyik csuklónkat lefeszítjük. Másikat le. Föl. Másikat föl. Görgeted. Jó, fejünket billentyük az egyik irányba. Másik irányba. Előre. Jó, gyere egyes fogásba. Állíts be egy alapellenállást. Zene is jó, minden? Jó, kombinációval melegítünk. Növeld egy picit az ellenállást. És gyere föl. Gyere, 3-as fogás. Könnyű. 8, 7, 6, 5, 4. Gyere hátul a csípő. Még 4-et. Hátul fönn. 8, 7, 6, 5, 4. Elől. 8, 7, 6, 5, 4.
Gyere könyök, tegyél rá egy pici ellenállást. Hátul. Még 4-et. Gyere hátul fönn. 8, 7, 6, 5, 4. Elől. 8-at. Még 4-et. 3-at. 2, könyök. 4-et. 3-at. 2, hátul. 4-et. Fönn. 4. Elő. 4-et. Könyök. 2, hátul. Fönn. Elő. Könyök. Hátul. Fönn. Elő. Könyök. 8-at. Még 4-et. Gyere hátra. 8, 7, 6, 5, 4. És hátul fönn. 8, 7, 6, 5. Elő. 8, 7, 6, 5, 4. Könyök. 4-et. Hátul. 4-et. Hátul fönn. 4-et. Elő. 4-et. Könyök. 2. Hátul. Fönn. Elő. Könyök. Hátul. Fönn. Elő. Könyök. Hátul. Fönn. Elő. És elől maradunk, lemegyünk könyök támasz helyzetbe. Könyököt zárjuk a kormány mellé, nyitjuk és följövünk. Lent vagyunk, 8, 7, 6, 4. Zárod a könyököt. Még 4-et. Nyitod, 8, 7, 6, 5, 4. Gyere föl, 8-at. Még 4-et. Lent vagyunk, 8, 7, 6, 5, 4. Zárod a könyököt. Még 4-et. Nyitod, 8, 7, 6, 5, 4. Gyere föl, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, lent vagyunk, 4-et, 3-at, 2, zár, 4, nyit, 4-et, fönn, 4-et, lent vagyunk, 4-et, zárod, nyit, 4-et, fönn, 4-et, lent vagyunk, 2, zárod, 2, nyit, 2, fönn, 2, lent, zár, nyit, fönn, lent, zár, nyit, fönn, lent, zár, nyit, gyere föl, 1-es, figyelj, lent, zár, nyit, fönn, lent, zár, nyit, fönn, lent, zár, nyit, fönn, lent, zár, nyit, fönt vagyunk, gyere le, bocsánat, 8-at, zárod, 8, még 4-et, gyere, nyitod, még 4-et, gyere föl, lent vagyunk, 8-at, még 4-et, zárod, még 4-et, nyitod, 8, 7, 6,
5, 4, gyere föl, 8-ra, le, 8, 7, 6, 5, 4, zárod, 8, még 4-et, nyitod, 8, 7, 6, 5, 4, gyere föl, tegyél rá egy kis ellenállást, gyere, visszafogunk egyes fogásba, beállásokkal megyünk tovább, és áll a csípő. Lazán, 8, 7, 6, 5, 4, tartod, 8-ra, lazán, 8, 7, 6, 5, 4, tartod, 8, 7, 6, 5, 4, tartjuk tovább, tartod még, mindent lehet hallani, zenét is, engem is, tartjuk tovább, 8, 7, 6, 5, 4, lazán, 8, 7, 6, tartod, 8-ra, még 4-et, lazán, 8, 7, 6, 5, 4, tartod, laza, 8, 7, 6, 5, 4, tartod, 8-ra, még 4-et, lazán, 8, tartjuk, 4-et, lazán, 4-et, tartod, tartjuk még, tartod tovább, még egyszer, 8, 7, 6, 5, 4, lazán, 8, 7, 6, 5, 4, tartod, lazán, tartod, 8-ra, 4-et, lazán, 8, tartod, lazán, tartjuk, és lazán. Jó, csücs le, így eltörülköz.
Ha úgy érzed, hogy folyadékra van szükséged, így áll nyugodtan. Minden oké? Maradunk ülve. Most jön a merénylet. Erősítjük a mellkast és a vállat. Nem lesz sok, 5 perc. Kibírjuk. Mert mire Peti visszajön, addigra már jól fogjuk csinálni ezt. Teljesen. Karok viszintesen. Először emeljük, aztán hátrahúzzuk, majd pihenünk egy picit. Még 8, 7, 6, 5, 4. Emeled. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, hátrahúzod. 8, 7, 6, 5, 4. Emel. 8, 7, 6, 5, 4. Hátrahúzod. Emeled, 8, 7, 6, 5, 4. Hátra húzzuk, 8-at. Emel, 8, 7, 6, 5, 4. Próbáld meg válból csinálni. Emel, 8, 7, 6, 5, 4. Hátra húzod, 8-at. Még 4-et. Jó, pihenünk egy picit. Nem tesszük le. Próbáljátok meg nem letenni, jó? Ha nem megy, akkor tényleg, akkor nyugodtan pihenjél. De próbáld meg csak tartani. Nem kell súlyzó. Van még idő. Figyelj. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, emele. 8, 7, 6, 5, 4. Hátra húzol. 8, 7, 6, 5, 4. Emel. 8, 7, 6, 5, 4. Hátra húzzuk utoljára. Még 4-et. Jó, megtartjuk egy 8-at. Hajlítsd be a karod. Most jön a mellkas és a váll. Még 8. 4-et. 3, 2, záró. 8, 7, 6, 5, 4. És fönn. 8, 7, 6. Zárod. Fönn. 8, 7, 6. Jó, megtartjuk. Akkor jó, hogyha a felkar vízszintes, az alkar függőleges, és próbálj meg bezárni. Jó? Ha megy. Még 2 perc. Megy az idő.
még 8, 7, 6, 5, 4, zárod. Gyere még 4-et. Fönn. 8, 7, 6, 5, 4. Zárod. Még 4-et. Fönn. 8, 7, 6. Zárod. 8, 7, 6, 5, 4. Fönn. 8, 7, 6. 4-et. Zárod. 4-et. Fönn. Zárod, utolsó 1 percbe vagyunk. És fönn. 4-et. És csak zárjuk, jó? Fél perc, és utána pihenünk. Zárod még, 8. Utolsó, 8, 7, 6, 5, 4. Jó, tartsd meg. És engedd le, rázd le. Hátul kulcsolt föl, húzd fel. Előbb fogd meg a gyökönyököt, húzod a vállakhoz, lapocskákhoz. Másikat. Jó, lapockához húzod. Mozgass ki egy kicsit a válladat. Jó, egy picit így átörülköz. De megyünk is tovább. Tegyél rá egy fél fordulatot. Kiállásokkal megyünk tovább. Gyere föl! 8, 7, 6, 3-as fogás. Lent 1-es. 8, 7, 6, 5, 4. Gyere 3-as. 8, 7, 6, 5, 4. Lent 1-es. Még 4-et. Gyere föl. 4-et. 3-as. 2, lent. 4. Föl. 4. Lent. Föl. 2, lent. Föl. Lent. Föl. Lent. Föl. Lent. 1-es, figyelj. Hopp, hopp. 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 És fönn maradunk 8-szal. Lent ülve, 1-es. Gyere föl! 8, 7, 6, 5, 4. Lent ülve. 8, 7, 6, 5, 4. Gyere föl! 4-et. Lent. Föl. Lent. Föl. 4-et. Lent. Föl. Lent. 4-et. Föl. 2, lent. Föl. Lent. Föl. Lent. Föl. Lent. 1-es, figyelj. Hopp, hopp. Hopp, hopp. Hopp, hopp. Hopp, hopp.
hopp, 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 és fönt maradunk. Vedd vissza az ellenállást egy alapra, ahonnan elindultál. Fekvő támaszokkal megyünk tovább. Bocsánat. Még 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 3-ra. 1, 2, há, fönt. 1, 2, há, fönt. 1, 2, há, fönt. 1, 2, há, 2, le, fel, fel, le, fel, fel, le, fel, fel, le, fent, 1-es, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 és 3-ra, 1, 2, há, fönt, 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 1, 2, há, 2-es, le, fel, fel, le, fel, fel, le, fel, fel, le, fel, 1-es, 8, 7, 6, 5, 4-es, 3-at, 2, na még egyszer, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 és 3-ra. Mutatom ülve. Gyere le. Há, fönt. 1, 2, há, fönt. 1, 2, há, 2, le, fel, fel, le, fel, fel, le, fel, fel, le, fel, és az 1-esel. 8, 7, 6. Milyen együttérző mindenki? Látod? Ülve csinálják, pedig nem szabadna, csak neked. Gyere föl! Na, akkor kezdjük előről. Még 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 3-ra. 1, 2, há, fönt. 1, 2, há, fönt. 1, 2, há, fönt. 1, 2, há, 2, le, fel, fel, le, fel, fel, le, fel, fel, le, fent, és az 1-esek 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, utolsó 8-at, gyere, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, maradunk fönt, és áll a csípő. Tegyél rá egy fél fordulatot, kombinációkkal megyünk tovább, és csípőbeállással. Tartod még. Tartod. Könnyű, laza. 8, 7, 6, 5,
hátul, hátul fönt, még négyen, elő, 8, 7, 6, 5, 4, könnyebb tartod, még négyen, hátul lazán, 8, 7, 6, hátul fönt lazán, még négyet, elő lazán, 8, 7, 6, könnyű, hátul tartod, fönt tartod, hátul, elő lazán, könnyű, hátul laza, hátul fönt tartod, még négyet, 3, 2, elő laza, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, könnyebb tartod, 8, hátul laza, hátul fönt lazán, elő lazán, könnyebb tartod, és az utolsó kör. Hátul tartod még egyet. Hátul fönt lazán. És gyere előre. Gyere vissza egyes fogásba. Vegyél vissza egy negyed fordulatot. És csücs le, így át körülköz. Mindenki jól van. Beállásokkal megyünk tovább, 3-as fogásban. Majd jön a hegy, egy valami, és utána futunk egyet. Gyere föl! Tegyél egy fél fordulatot. Gyere 3-as tartod! Lazán! Tartod, 8, 7, 6, 5, 4. Lazán, 8, 7, 6, 5, 4. Tartod. Lazán, 8, 7, 6, 5, 4. Tartod, 8, 7, 6. Lazán. Tartod, 2x8. Egy megvan, 8, 7, 6, 5,
5, gyere lazán, 8, 7, 6, 5, 4, tartod, 8-at, és lazán, 8, 7, 6, 5, tartod, lazán, maradunk 3-as fogásban, jön a hegy, tegyél rá egy fél fordulatot. A tempónk lassulni fog. Növeld még egy kicsit. Lassul a tempónk. Ha megy még, tegyél rá nyugodtan. Állítsd be úgy, hogy 4 percig bírjad. Lelassult a tempónk, megyünk föl a hegyre. Ha megy még, növel. Csak lazán. Majd amikor mondom, hátra megyünk az ülés fölé, és csak toljuk a pedált. Olyankor csak a lefele menő láb dolgozik. Ezt akkor tudod megcsinálni jól, ha nagyon jó sok ellenállásod van. Figyelj! Hátul tolod. Csak tolod le a pedált. Csípő az ülés fölött. Csak tolod. Gyere lazán. Most ugyanezt megcsináljuk, csak előre hozzuk egy picit a csípőt, és csak húzzuk a pedált. Figyelj! Gyere, húzod! Egy picit gyere előrébb, és csak húzod a pedált. Gyere, húzod még! Jó, gyere lazán! Fogjál vissza egyes fogásba! És leülünk! Gyere föl! Leülünk, vegyél vissza egy fél fordulatot. Gyorsul vissza a tempónk az eredetire. Kiállásokkal megyünk tovább. Vegyél vissza még egy kicsit.
csak lazán ülve. Megvárjuk, míg visszajön az eredeti tempónk. Gyere, gyorsulunk. Még 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, gyere föl! 8, 7, 6. Leülünk. 4-et. Gyere föl! 8, 7, 6, 5, 4. Leülünk. 8-at. 4-et. Gyere föl! Lent vagyunk, 8, 7, 6, 5, 4. Gyere föl! 8, 7, 6, 5, 4. Lent! 8, 7, 6, 5. Gyere föl! 8, 7, 6, 5, 4. Lent! Gyere föl! 8-at! Lent! Fönt! 4-et! 3-at! 2, lent! 4-et! Fönt! 4-et! Lent! 4-et! Fönt! 4, 3, 2, lent! 4, fönt! We interrupt this radio program with a band. That's fantastic. Fönt! 2, lent! Fönt! Lent! Fönt! Lent! Fönt! Lent! Egyes, figyelj! Hopp, hopp! Hopp, hopp! Hopp, hopp! Hopp, hopp! Jó, maradjunk föl, gyere! Vegyél vissza az ellenállásból! És gyorsulunk! Maradunk még egyes fogásba. Utolsó feladatunk egyben levezető futás. A sprint helyett. Egy körülbelül 8 percre számítsatok. Semmi más dolgod nincs. Így áll, tempót tartod, és a levegőre nagyon figyelj. Lehet gondolkozni. Az ellenállást úgy állítsd be, ne legyen se túl nehéz, se túl könnyű, ne essél bele a pedálba. Csak a tempó. Hopp, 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 I remember the place. hopp, hopp, I remember the days. hopp, We start from heaven csak to a tempó. earth. We call it revolution. Remember the days. We call it revolution. Wonderful days. We call it revolution. Magical love. We call it revolution. Deep from our heart. We call it revolution. Remember the days. We call it revolution. Wonderful days. We call it Gyere föl 3-as fogásba. We call it revolution. Deep from our soul. We call it revolution. Remember the days.
Most vagyunk 150-es pedál fordulatnál. Könnyű, gyere! Hopp, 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 hopp. Tempóra figyelj, levegőre is. Ha szeretnél inni, nyugodtan. Hopp, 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 hopp. Gyere föl! És innentől gyorsulunk még egy picit. Utolsó 5 perc. Levezető. Gyere vissza egyes fogásba. Na most kezdünk futni, ugye? Jó kis tempó. Hopp, hopp, hopp. Négy perc a végén. Mindenki jól van? Akkor most ne beszélgessünk, ugye? Levegőre nagyon figyelj! Gyere hármas! Három percen belül vagyunk, gyere! Gyere, könnyű kombináció! Hátul! Hátul fönn! Elől! Könnyű! Hátul a csípő! És fönn! 2 perc! Elől! Gyere egyes fogás! Csak a tempó, levegőre nagyon figyelj! Másfél perc! Úgy fogd a kormányt, ahogy kényelmes, ahogy neked jó.
1 percen belül vagyunk. Gyere, fél perc! Na még 2x8. Még 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, lassulunk. Vedd vissza az ellenállást teljesen. Gyere, fogd meg a kormány jobb oldalát. Lazítunk egy kicsit. Másik oldal. Még 8. Mindkét vál. Jó, gyere, lazán tekerünk. Megérintjük a kormány 4 oldalát. Gyere, fenn, fenn, le, le, fenn, fenn, le, le, fenn, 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 fenn. Jó, gyere, kormány. Egyik kezedet tedd hátra, a hátad mögé, húzd ki magad. Másikat. Jó, gyere, kormány. És csücs le. Vedd vissza az ellenállást teljesen. Engedd, hogy a lentkerék pörgesse a lábadat. Nagyon ügyesek vagytok. A karozást is tökéletesen végigcsináltátok, a futást is. Úgyhogy legyetek büszkék magatokra, mert nem hiába jártok ide. Pihenjetek még egy picit, nem tudok beletekerni, mert akkor lehet, hogy túlhúzom, és akkor... Még fél perc és fújtunk, addig fújt ki magad. Zene tetszett? Gyere, húzd ki magad. És mély levegőt beszívjuk. Kifújod, lassan. Lassan beszívod. Kifújod. Kifújod. Még egyet.
Jó, hátra húzzuk a könyököt. Próbáld meg a lapockát összezárni. Nyújtod a mellkast hátrafele. És oldalra nyitod. Próbáld meg a könyöködet minél hátrébb feszíteni. Még egyet. És a jobb vállunkkal körzünk hátra. Bal váll. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, és mindkét váll. 4-et, 3-at, 2, és lefeszíted, fejeddel nyújtózol föl. Oldalra billented. Elől átviszed a másik oldalra. Vissza. Középre. Emeld fel a fejed, karodat rázd le. Hátul kulcsold, összehúzd fel. Elől összekulcsolod, kifordítod. Lassan viszed föl. Visszaengeded magad elé. Fordítsd vissza a kezed. Fölemeled. Jobb vállal nyújtózunk föl. Bal váll. Mind a két váll. És ejtsd le. Jobb könnyünket húzzuk a vállunkhoz. Lapockához húzod. Másikon. Lapockához húzod. Jó, és lerázzuk. Elől összekulcsoljuk a kezünket, görgetjük. Egyik csuklónkat lefeszítjük. Másikat le. Föl. Másikat föl. Görgeted. Jó, fejünket billentjük az egyik irányba, az ellentétes vállunkat tolod le. Másik oldalra. Előre húzod a fejed, nyújtod a nyakad. Jó, rázd le a kezed. Gyere föl 3-as fogásba, lassan állítsd meg a pedált, vízszintes helyzetbe. Tolod le mindkét sarkadat. Jó, gyere hátul, domborítunk egyet. Előre jövünk, homorítunk. Hátul domborítunk. Elől homorítunk utoljára. Jó, gyere vissza 1-es fogásba. Tolod le mindkét sarkadat, nyújtod a vádlit. Egyik lábadat engedd le. Tolod le a lent lévőnek a sarkát, nyújtod a vádlit. Majd a másikat. Jó, és az egyik lábadat vedd ki a pedálból. Óvatosan tedd föl a kormányra, nehogy meghúzd. Mozgasd ki a combodat, fogd meg a lábfejedet és hajolj rá. Jó, ezt a lábunkat levesszük a kormányról, tedd rá az ülésre. Minél jobban próbáld meg eltolni magadat a kormánytól. Nyújtjuk a felső combot. Jó, visszarakjuk ezt a lábunkat a pedálba, másikat tesszük fel a kormányra. Óvatosan segíts neki, lazítsd ki a combodat. Fogd meg a lábfejedet, hajolj rá. Óvatosan. Jó, ezt a lábunkat levesszük, tedd rá ezt is az ülésre. Jó, leszállunk a bicikliről. Egyik lábunkat feltámasztjuk a biciklinek. Nyújtjuk a vádlit. Próbáld meg minél közelebb húzni magadat a biciklihez. Másik lábadat. Jó, gyere a bicikli mellé, támaszd fel az egyik lábadat. Párhuzamosak a lábfejek, és
Próbálj meg minél jobban beleülni. Jó, cserélünk. Jó, és most gyere a bicikli mellé széles terpezbe. Elég széles terpez, és próbálj meg beleülni, amennyire csak tudsz. Közben tolod szét a térdedet. Egyik válladat bebillented. Tolod ki a jobb térdedet. Másikat. Nem rugózzunk, próbálj meg beleülni, amennyire csak tudsz. És mind a két térdedet told szét. Próbáld meg széttolni. És próbálj meg minél lejjebb jönni. Jó, gyere válszélességű terpesz, belülről kulcsolod a térdhajlatodat, húzod le a vállad, feszíted szét a lapockát, összezárod a lábad, hátul kulcsolod a vádlit, húzod le a vállad, benyúlunk a cipőnk óra alá, húzd fel a vállad, közben nyújtod a karod és a vállad is, lassan megérinted a talajt, gyere fel egy mély levegővel, itt egy picit megnyújtózunk, jobb vállal, bal, mind a kettővel, kifújod, és egészségetekre. Petinek elküldünk egy selfie-t? Egészségetekre.